mikrofon, mert egyszerű, és hogyha megengedik, akkor én is leülnék. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Nagyon nagy terveink vannak a jövő évre vonatkozóan, és ezekről szeretnénk beszélni. Nem véletlen a helyszín, kevesen jártak ebben az épületben, amióta elkészült a felújítás, mert most lett kész a felújítás. Hát ez egy különleges alkalom, amikor még a kiállítás installálása nem kezdődött el, de már az épület felújítása befejeződött. Most egy ilyen fázisban vagyunk. Teljes egészében megtörtént a terveknek megfelelő felújítása a Czóbel Múzeumnak, és itt hamarosan megnyitjuk majd az állandó kiállítást. Erről fogok beszélni később is. Mielőtt belekezdenék a jövő évi tervek ismertetésében, engedjék meg, hogy mondjak néhány szót a mögöttünk lévő időszakról. Nem csak arról a néhány hónapról, ami én mögöttem van, mint Szentendrei Múzeumigazgató mögött, hanem ami a múzeum mögött van. 2013-ban kerültek át, mint tudják, a megyei múzeumok települési önkormányzati fenntartásba, amivel nagyobb autonómiája lett a múzeumoknak, több szabadságot kaptak, lehetőség lett arra, hogy közvetlenebbül csatlakozzanak az adott településekhez, így a Ferenczy Múzeumnak is Szentendréhez. Ugyanakkor főleg a települési önkormányzatok számára akkor vált nyilvánvalóvá, hogy itt nagyon komoly nehézségek is vannak, és bizony nyomasztó pénzügyi örökség az, amit át kell venni. Ezt ugye az állam, mint tudják, olyan módon próbálta segíteni, hogy egy konszolidációs programot indított. Ebben a Ferenczy Múzeum is részt vett. Többé-kevésbé sikeres volt, azért mondom, hogy többé-kevésbé, mert teljesen még mindig nem fejeződött be, és ennek a nyomaival még mindig találkozunk, tehát ez az örökség, ez még mindig nyomaszt bennünket valamennyire. Az az egyik célunk közösen az önkormányzattal, hogy le tudjuk zárni ezt az átalakuló tisztalapot tudjunk nyitni, és szakmai munkával tudjunk foglalkozni. Szentendrén azt gondolom, hogy ez különösen indokolt, hiszen itt nagyon erős tradíció van ebben a városban. Itt nem olyan rég egy fiatal képzőművész, Boldégár Sándor, aki most végzett festőszakon, elkészítette azoknak a szentendrei festőknek a portréját, akiknek külön múzeumuk van Szentendrén. Jóval több múzeum van Szentendrén, ez az a 7 művész, aki kapott egy külön múzeumot, Ferenczy, Czóbel, Kmetti, Ámos, Anna Margit házaspár együtt, Vajda Lajos és Barcsay. De ugye a tradíciónak nem csak ez a része, hanem jó néhány olyan művész van, akinek ugye nincs külön múzeuma, de nagyon fontos Szentendre számára, klasszikusok is, Kornistól kezdve Bálint Endréig, vagy elég, hogyha a Vajda Lajos stúdióra utalok. És hát nagyon sok galéria van, kiállítóhely a városban, mint itt a képen látható Erdész galéria, és több mint 130 jelentős kortárs képzőművész él a Szentendrén. Itt néhányuk fotóját kitettük erre a képre, de ez tényleg csak egy ilyen esetleges kis válogatás. Nagyon nehéz úgy válogatni 131 néhányból, hogy senki nem maradjon ki, de néhány igazán jelentős művész látható, hogy Dein Páltól kezdve Balogh László át a fiatal Vince Ottóig, Farkas Ádám, akinek még látható az életmű kiállítása a művészetmalomban, Evzámbó István, de rajtuk kívül is nagyon sokan élnek. Szóval Szentendre egy különleges hely, nem véletlen, hogy ezt
el a város ábrázoló, vagy a város neve alá a festők városa. Nyugodtan ki lehetne azt is írni, hogy a képzőművészek városa Szentendre. Ahhoz, hogy ezt a tradíciót tudjuk folytatni, ahhoz nyilvánvalóan szükség van infrastruktúrára, szükség van épületekre. Ez a kiindulási pont, és nagyon sok múzeum van Szentendrén, nagyon sok kiállítóhely van, ezek jellemzően rendkívül rossz állagú épületek, úgyhogy itt egy komoly épületrekonstrukciós programra van szükség. Ez nem egy új felismerés, ennek a felismerésnek az eredményeképpen újult meg a Zóbel Múzeum, ahol most vagyunk, de ezt folytatni kell. Gyakorlatilag az összes kis múzeum felújításra szorul. Vannak olyanok, amiket nem olyan rég rekonstruáltak, ott kisebb beavatkozásra lesz szükség, de egyébként általában véve elmondható, hogy valamennyi múzeum felújításra szorul. Ugye a Pajor kúriának a felújítása az nemrég fejeződött be, ott most a kisebb korrekciókat kell elvégezni, most van a szavatosság, illetve a garanciális munkáknak az ideje, ott is lesznek ilyen típusú munkálatok. Ami nagyon fontos, az egykori kereskedőház, a jelenlegi szentendrei képtár épületének a felújítása, ez városképi szempontból is egy meghatározó épület, hiszen Szentendre főterén található, meglehetősen régi épület, 18. század elején épült az 1720-as években, 5 ház tulajdonképpen ez, amit egy közös homlokzattal fogtak össze, és ami a Ferenczy Múzeumnak az adminisztrációjának is jelentős mértékben helyt ad, tehát jó néhány iroda is van ott a képtáron kívül. Elindult szentendrei művészek kezdeményezésére a művészetmalomnak a kialakítása, a malomnak az átépítése, ez még a 90-es években ennek több hulláma volt, de nem sikerült még befejezni. A középső szám ez még egyáltalán nincs befejezve, erre is mi hamarabb szükség van, illetve bizonyos korrekciós munkálatoknak az elvégzésére, és hát folytatni kell a kis múzeumok felújítását. Ugye itt látható a Vajda Múzeum a képszélén, az Ámos Anna Margit Múzeum, illetve most már a megújult Zóbel Múzeum. Úgyhogy mi azt tudjuk, és azt tudtuk megtenni, hogy csináltunk egy koncepciót ezeknek az épületeknek a felújítására. Ebből összeállt tulajdonképpen nevezzük így egy lobbyanyag, amiben próbálunk lobbizni, próbálunk anyagi forrást szerezni a további felújításokra, pályázati lehetőségeket kihasználni, illetve hát központi forrásokat bevonni. Egészen konkrét tervekkel rendelkezünk, természetesen nem kiviteli tervekkel, tehát arra nincs nekünk se forrás, hogy kiviteli terveket készítsünk, de a koncepció alapján ezek nagyon hamar el lehet jutni, hogy ezek elkészüljenek. Egy új szerkezeti rendben szeretnénk működtetni ezt a rendkívül széttagolt szisztémát, ami hát több mint 10 múzeumból áll, összesen 17 kis hely, kisebb-nagyobb hely, ahol működünk, és egy nagyon komoly probléma, hogy jelenleg az egész intézményrendszert, ami az egykori Pest megyei Múzeumok igazgatósága volt, azt ugyanúgy hívják, mint az egyik múzeum volt. Ferenczy Múzeum az egy múzeum is, és Ferenczy Múzeum az egész intézményrendszernek a neve, ezért kezdeményezzük, hogy nevezzék át a rendszert, és Ferenczy Múzeumi Centrumként működünk tovább 2016. január 1-től, és a Ferenczy Múzeum meg természetesen megtartja a Ferenczy Múzeum nevet, úgyhogy ez hamarosan az önkormányzati testület elé kerül. Úgy látjuk, hogy támogatják, a Ferenczy család is majd örül és támogatja ezt a
ezt a kezdeményezésünket. A Ferenczy Múzeumi Centrum az elsősorban Szentendrére koncentrálódik. Ez nem azt jelenti, hogy máshol nincsenek kiállítóhelyek, de az önkormányzat miután fölmérte az előző 2 év, másfél év, gyakorlatilag 2 évnek a tapasztalatait, újra gondolta és újra gondolja, hogy lehet ezt a rendszert jól működtetni. Ezzel foglalkozni fognak a következő testületi ülésen. Én előzetesen azt látom, hogy az a koncepciónak az alapja, hogy alapvetően Szentendrére kell koncentrálni, Szentendrére kell koncentrálódnia a rendszernek, és amit lehet, azt ide kell behozni. Azt hiszem, hogy ez teljesen érthető a Szentendrei önkormányzat részéről, hogy erre törekszik. Ez a széttagolt és mégis egységes rendszer, tehát a Ferenczy Múzeumi Centrum nevet fogja kapni a reményeink szerint. Ehhez az új rendszerhez egy új SMS-t is készítettünk, ami szintén most kerül be az önkormányzathoz, és január 1-ével szeretnénk ezt működtetni, és szeretnénk bevezetni az új SMS-t. Ennek a két legfontosabb változása, az egyik, hogy létrejön két osztály, nem véletlenül van itt Hamvas Béla, aki ugye Szentendréhez sok szállal kötődik, az ő hagyománya nagyon fontos Szentendrén. Hosszú idő után újra lesz irodalmi osztály Szentendrén. Ez korábban volt, van irodalmi gyűjteménye a Ferenczy Múzeumnak, a volt Pest megyei Múzeumok igazgatóságának, de nagyon rég nincs olyan ember, aki ezzel a gyűjteménnyel hivatásszerűen foglalkozott volna. Most már van, már felvettünk valakit, aki azon dolgozik, hogy ez az osztály be tudjon indulni. Tehát az egyik változás, hogy lesz irodalmi osztály. Egy másik változás, hogy lesz kommunikációs osztály, ami korábban nem volt, illetve 2 olyan terület lesz, ami hangsúlyosabb lesz a korábbiaknál, és nem osztályként, hanem főosztályként működik tovább az új SMS szerint. Az egyik a régészet, a másik a képzőművészet. Főleg a képzőművészet az, ami emiatt meg kell erősíteni. Ez az új rendszerhez, új SMS-hez egy új arculat is társul. Ugye ez a jelenlegi logója a Ferenczy Múzeumnak, kicsit ilyen rádióra emlékeztető, FM-es rövidítéssel. És hát egy olyan típusú rendszert találtunk ki, ami kellő autonómiát ad az egyes intézményeknek, ugyanakkor össze is fogja ezeket, és hát lesz egy központi arculat, ami mindenhol megjelenik ebben a Ferenczy Múzeumi Centrumban, és az összes kis rész az ehhez kell, hogy igazodjon a Ferenczy Múzeumi Centrumhoz. Ezt a múzeum vezető grafikus Andor Tímea tervezte ezt az új arculatot. Amit talán a legérdekesebb, vagy önök számára a legérdekesebb, hogy a szakmai munkában mindebből mi látszik, aminek ugye az evidens megjelenési formája a kiállítási program, tehát hogy milyen kiállítások lesznek 2016-ban. Itt is lesz egy-két változás. Egy jelentős változás, hogy lesznek nemzetközi kiállítások Szentendrén. Rögtön az első a holnap után záródó Velencei Biennálé argentin pavilonja, Juan Carlos Di Stefano nevű művész, az argentin kortárs egyik dojenje, akinek ezeket a műgyanta szobrait hozzuk el Szentendrére. A következő kiállítás, amit februárban nyílik, itt ebben az épületben, aminek a felújítás ugye befejeződött, az a Zóbel kiállítás. Ezt Balki Gergely kurátori közreműködésével készítjük el. A kiállítás, nem mennék bele az egyes kiállítások részleteiben, annyit szeretnék elmondani, mert ez
ez egy kiállítás típus lesz. Ugye az állandó kiállításokat olyan formán fogjuk újra rendezni, és itt is azt kértem a Balki Gergőtől, hogy úgy rendezze meg a Zóbel kiállítást, hogy legyen egy olyan rész, itt ez egy terem lesz, van olyan múzeum, ahol csak egy fal, ahol időnként időszaki kisebb kamara távlatokat tudunk rendezni, ahol mondjuk kontextusba tudjuk helyezni azt az életművet, amit az adott múzeumban őrzünk. Ez így történik a Zóbel esetében is. Nagyon jelentős a Zóbel gyűjtemény, ami Szentendrén van a legjelentősebb. Következő kiállítás, csak végigmegyek, egy amerikai művész, a Madeleine Stilwell, aki járt legutóbb Kasszelben a Dokumentán, az esetleg láthatta a munkáit, vagy Kolozsvárban is volt ott egy egészen kis kiállítása, és egy videó kiállítása lesz. Magyarországon korábban nem állított ki, ugyanúgy, mint ahogy a Di Stefánónak sem volt korábban kiállítása. Ami sokak számára az egyik legnagyobb várakozás, vagy leginkább várt kiállítás, az a gyűjteményből egy összeállítás, amit a képzőművészeti főosztály vezetője Szabó Noémi kurátorságával jön létre, de az főosztály teljes stábja részt vesz ebben a munkában. A szentendrei gyűjteményből lesz egy nagy kiállítás, elsősorban szentendrei alkotókra fókuszálva, és azt tervezzük, hogy ezt a kiállítást, miután bezár a Malomban, ezt utaztatjuk belföldön és külföldön is. Ez egy olyan anyag, ami bővíthető, vagy adott esetben ugye egy kisebb területen is megvalósítható, hogy olyanok az adottságok,